Szia, Nagy Violetta vagyok, egy 10 éves auti kisfiú anyukája. Ma arról tervezek beszélni, hogy hogyan válasszunk fejlesztést a gyerkőnek. Leszögezem, és ez nagyon-nagyon fontos, hogy lehető legkorábban kezdjük el fejleszteni a gyereket, mert elképesztő, hogy milyen változásokon megy át az a gyerkő. Nekünk mondhatni rohadt nagy mázlink volt, mert bár olyan sallárt adott az élet azzal, hogy nagyjából ilyen 2 éves kora körül a fiamnak így a bölcsödében lediagnosztizálták egy röpkeöltözés, gatya fel, gatya le közben, hogy a gyerek tudja, hogy autista. Nekem is furcsa volt egyébként a fiam, hogy olyan nem úgy viselkedik, ahogy a többi, nem olyanokat csinál, mint a többi, terere, de nem is az a lényeg most, hanem az, hogy minél korábbtól. Tehát a lehető legkorábbtól igenis vinni kell fejlesztésre. Nem tudom, hogy a mostani rendszer mennyire elfogadó, befogadó, segítőkész. Annó nálunk nagyon gyors volt minden, és azonnal toltak be a fejlesztőbe, a korai fejlesztőbe. Ha nincs is papír, akkor is vidd el. Ha te látod, hogy valami baj van, vidd el szakemberhez, kérd meg, hogy vizsgálja ki alaposan, és ha mód és lehetőség van rá, hagyj menjetek fejlesztésre, mert elképesztő dolgokra képes. És van egy kis rossz hírem is, mert annó én nézegettem, hogy most forgatják abba a kurva tojásba a gyereket, és ettől miért lesz jobb? Ettől hirtelen majd önálló lesz 18 évesen, így pif, varázsütésre? Vagy mi fog történni, és teljes értelmetlennek tűnt az egész, hogy ott dumál vele, ott kártyát mutogat, ott forgatja, ott billegteti, ott mindenfélét csinál, amit én nem is értek, hogy miért csinálja, és ez hogyan lesz majd jó? Na hát elárulom, hogy ott és akkor nem volt jó, viszont utána volt egy borzalmas nagy ugrás a gyerkőm életében, amikor egy rakat dolgot levetkőzött, és egy rakat új dolog és jó dolog jött be az életünkbe. Úgyhogy a lehető legkorábbtól el kell kezdeni a fejlesztéseket, ebben szakemberek azért tudnak segíteni, hogy kinek mire, melyik gyerkőnek mire van szüksége. Mi van később, amikor már így a szakember gárdához így nem nagyon futkosnál, vagy esetleg időhiányában nem tudsz menni, mert hogy ki a francnak van ideje fél évet, 1 évet várni egy kivizsgálásra. Ilyenkor jön az, hogy figyeld a gyerekedet, te mint anya baromira tisztában vagy a kölyökkel. Nem viccelek, baromira. Csak egy kicsit le kell ülni, gondolkozni és figyelni a gyereknek a viselkedését összerendezni a te saját fejedben, hogy éppen mit csinál, milyen elakadások vannak, hogy milyen tüneteket produkál. És én nem vagyok egy varázsguru, vagy semmi ilyesmi, én egyszerűen megyek a saját kis józan paraszti eszem után, hál' Istennek ezek szerint jól működik, de én ilyenkor mindig az szokott jönni, hogy jó, akkor Google kereső, ezek a helyzetek, erre milyen megoldások vannak, de egyébként ott vannak még az auti csoportok is. Elképesztő segítséget tudnak nyújtani. Egyszerűen bedobod a kérdést, hogy figyeljetek már ez a probléma, és segítsetek kinek milyen tapasztalata van. Van-e valakinek ugyanilyen helyzete, problémája, feladata, ki mit csinált ilyenkor, és szépen letisztul az, hogy hova kéne menni a gyerekkel tovább. Tehát mi az, ami a gyerkőnek hasznos lehet. És hozzáteszem azt is, hogy nem biztos, hogy segíteni fog. Nem biztos, hogy jó lesz, vagy nem biztos, hogy pont az a fejlesztés az, ami kellett volna, de olyan nagyon nagy mellélövések azért nincsenek. Tehát mindenféle fejlesztés segít a gyerekeknek. Legyen az bármi. És igen, itt szoktam, és egyébként fejlesztők pedig egyetértenek vele, hogy sok esetben otthon is rengeteg mindent meg lehet tenni. Nálunk a finom motorika borzalom komoly probléma. Még most is, mert hogy azt valahogy nagyon nem akar megindulni, elindulni, beindulni, megyeget, azt hiszem ez a legjobb szó rá, de olyan, mintha abban nem igazán lenne áttörés. Egy rakat dolgot lehet otthon csinálni, és akkor nem kell érte fizetni senkinek. De a te időddel fizetsz érte, hogy te leülsz a gyerekkel, és igenis játékosan, mert itt nem arról van szó, hogy gyere frányokolyok, most akkor ezt végig kell csinálni, játékosan, hogy ő ezt ne vegye észre, hogy ez valami feladat, és ez valójában az ő érdekét szolgálja, de ezt muszájból kell tennie. Tehát, hogy meg kell tudni neki mutatni azt, hogy ez egy játék, ez egy tök jó játék, és ne is beszélgessünk vele arról, hogy ez fejlesztés, hova visz és miért lesz jó, csak egyszerűen játszunk vele. Egy rakat olyan dolog van otthon, amivel csomó mindent lehet fejleszteni.
Jó, és olvassatok ennek is utána, én is ezt csináltam, rengeteg könyvet elolvastam, neten is, ami elérhető külföldi oldalakon, angol nyelven, rengeteg dolgot elolvastam, és azok alapján szoktam menni, megszűröm az információt, mi az, ami nálunk az én gyerekemmel kivitelezhető, működtethető, és az alapján szoktam menni. Tényleg rengeteg terápia áll rendelkezésünkre, értelemszerűen persze mind fizetős, és van, amelyik határozottan drága, de nagyon jók tudnak lenni, tehát megéri. Én így 10 év távlatában, ebből 8 év masszív fejlesztéssel azt mondom, hogy borzalom módon megéri, tehát olyan változásokon megy át a gyerek, amit olykor nem is látunk, csak később érik be. Én erre szoktam mondani egyébként, hogy egyet előre, kettőt hátra, mert ugye megjelenik valami, vagyis hogy kiesik valamilyen nem kívánt dolog az életünkből, aminek örülünk, majd egyszer csak hátrafelé megindulunk erőteljes iramban, és akkor így, úristen, most mi van? Most vissza az egészet, és vissza a startmezőre, vagy most mi lesz? Nyugalom. Regressziónak hívják, teljesen normális egy ilyen óriási ugrásnál, ami lehet, hogy nálatok egy ilyen picike lesz, van akinél sokkal nagyobb, de teljesen normális az, hogy van visszalépés belőle. Ott nem elfelejtés, nem visszafejlődik a gyerek, hanem az idegrendszer egy picit túl lett tolva, ugye a fejlesztéssel, és túltelítődött, és egy picit visszalép, hogy megemészze, befogadja, beépüljön az az információ mennyiség, amit ott és akkor kapott. Minden bizonnyal van ennek valami tudományos megnevezése is. Én anyuka vagyok, tehát én csak arról tudok beszélni, ami velünk történik, az én szavaimmal megfogalmazva. Úgyhogy ez is benne van a pakliban, de mindenképpen vigyétek a gyerekeket mindenhova, ahova csak engedi az anyagi lehetőségetek, vigyétek fejlesztésre a kölyköket, a gyerekeiteket, mert elképesztő jó. Nagyon-nagyon.